Hosszú szünetet követően vasárnap kezdte meg hazai bajnoki sorozatát a Contitech Makói KC. A Kondoros elleni mérkőzésre nagyon készült a marospenti gárda, ugyanis mindkét együttes a kieséssel küzd. Ez az egész meccsre rányomta a bélyegét, a kezdő sípszót követően fej-fej mellett haladtak a gárdák. A 14. percben 8-8 volt az állás, azonban a makóiak nem hagyták magukat, magasabb fokozatra kapcsoltak, és még a félidő lefújása előtt 4 zsinórban bedobott góllal megszerezték a vezetést. Itt 14-12-es hazai sikerrel vonultak el az öltözőbe a csapatok. A második játék részben tovább folytatódott az adok-kapok játék, ennek meg is lett az eredménye. A Kondoros a 13. percben egyenlíteni tudott, ekkor 19-19-et mutatott az eredményjelző tábla. A hagymavárosiak csak futottak az eredmény után, azonban belső poszton elfogytak, és egyre több hibát követtek el. A vendégek ezt teljesen jól kihasználták, és 6 egymás utáni góllal eldöntötték a mérkőzést. Tehát a végeredmény Contitech Makói KC Kondorosi KK 26-29. Gela Norbert tanítványai továbbra is a 11. helyen állnak, most szombaton az ezüstérmes Köröstarcs otthonába látogatnak.